Neslihan? Nincs jogod engem vádolni, nem voltál itt. 1 hónap. 4 nap. 1 hónap. 1 hónap és 4 nap. Mit számít az idő? Akkor sem voltál itt. Apád... Apa, mondd, mit csinált? Rád ijesztett? Megfenyegetett? Most tényleg ez a mentséged? Nem kellett volna félned, Güven. Miért nem voltál bátor? Ki kellett volna állnod, értem? De te egy üzenetben dobtál! Apád miatt kómába kerültem. Igen, így volt. Tényleg ennyire nem ismertél? Hát nem tudod, hogy ki vagyok? Ha? Szerinted félnék? Annyira, hogy aztán el is menekülnék? Még csak nem is tudtam erről az üzenetről. Amikor kinyitottam a szememet, rólad kérdeztem. És apád hozzám vágta az újságot. Te pedig ott voltál a címlapon. A nagyra becsült magánkórház tulajdonos Esref Soysalan lánya, Neslihan Soysalan férjhez ment. Kihez? Serhanhoz. Miért? Nem tudom. Ahogy még most sem. Az apád azt mondta, menj el. Az én lányom nem azért szeretett beléd, hogy átkeljen az óceánokon. És apádnak igaza volt. Pedig én még a poklot is megjártam volna, érted? Nem akarok dühös vagy feldúlt lenni. Valahogy nem rám val. És főleg nem szeretek rád haragudni. Épp ezért kérlek, mondj egy jó okot. Hogy majd azt mondhassam. Rendben, tényleg igaza volt. Hogy persze, a helyében én is titkoltam volna. Kérlek, mondj nekem egy jó okot. Azt hittem, elmentél, és hogy elhagytál. Csak ennyi. Ez a mentséged. Majdnem elvetettem. De nem lett. Azért, mert ő tőled volt. Te eltitkoltad, hogy van egy gyermekem. Miért? Ez a nagy kérdés. Azt hittem, ha engem sem akarsz, akkor a gyermeket sem. Egy üzenetben hagytál ott. Meg kellett tennem.
annyi éven át volt tőled egy fiam, és ő Szerhánt tartja az apjának. Folyton ezt hajtogatja. A fiamat évekkel ezelőtt elrabolták, de végül újra megjelent. Az én fiam. Ha a fiam nem állít meg az út közepén, akkor nem is tudnék semmit erről az egészről. Fiatal voltam. Nem tudtam, mit tegyek. Tudod, mit kell tenned. Valahogy meg kell oldanod. Viszont az anyád nem tudhat erről. Még azt gondolná, hogy nem bízunk benne, és dühös lenne. De én benne bízom. Csak ebben a Güven nevű fickóban nem. A látogatásnak vége. Jól van. Úgy tűnik, hogy mára lejárt az időnk. Gyere ide. Nincs érintés. Örülök, hogy te vagy a fiam, tudod? Örülök. Mondom, nincs érintés. Menjünk. Büszke vagyok rád, fiam. Ezt tudd. Ugye nem mondod el neki, hogy te vagy az apja? De igen. Ezt nem teheted. Ne csináld ezt. De miért? Ez a fiú évek óta most talált ránk újra, most már családja van. Nem közölheted vele, hogy nem Szerhán az apja, hanem te. Miért nem? Miért nem lehet? Nézd csak körül, hogy mi történt. A húga megölt valakit, ő eltemette, Szerhán pedig magára vállalta, az apja börtönbe került Én miatta. vagyok Jámán apja. Jól van, te vagy az apja. De könyörögve kérlek. Ne a fiat fizessen, mert most gyűlölsz engem. Könyörgök. Előbb ismerd meg. Hisz láttad? Vékony égen jár. Ne tedd ezt vele. Most olyan ingatag. Tedd meg ezt érte. Kérlek. Várj vele. Na és meddig? Nem tudom, de most még várj. Egyelőre maradok. Nem megyek el. És ez biztos lesz, Lián.
Most már innék egy jó erős teát. Rögtön hozom. Jó híreket kaptál? Még nem. De majd fogok. Parancsolj. Köszönöm szépen. Ez a börtöntea egészen finom. Egészségedre. Halló? Hello? Doktor úr, beszélnünk kell. De miért? Valami baj van? Olyasmi. Beszéljünk. Ide tudna jönni, vagy menjek én önhöz? Jövök én. Hol vagy most? A házánál. Jamán, te... Már vártalak. Gyere. Neslihan, ez a Güven nevű fickó. Tűnjön el az életünkből, mielőtt még több hülyeséget csinálna. Ideje, hogy békén hagyjon minket. Mi azt talán felbosszantott? Amikor elment Yaman Aliért, Adilhoz, azt mondta, hogy ő a fia. Mire fel ez a műsor? Egyáltalán mit keresett ott? Az apja viszi el a balhét és kerül börtönbe. Hogy merészeli ezt? Ő csak mindent megtett a fiáért. Mi? Nehogy. Nem mert. Ali Güven fia apa. Ali Güven fia. És Güven ezt már tudja. El is vihetné. Hogy állítsam meg? Tudom, verjük meg, juttassuk kómába. Úgy nem pattogna, nem igaz? Hiszen egyszer már bejött. Mindent megterveztél. De erre nem gondoltál. A kisunokád, aki után sírtál, miután eltűnt évekkel ezelőtt, ő Güven fia apa.
Nem. Ez biztos nem ment volna neked. Neslihan lányom, aki ilyen hazugsággal él ennyi éven át. Tudom jól. Nagyon nehéz. Évek óta bűntudatom van Szerhám miatt. Amikor elvesztettem a fiamat, azt hittem, hogy ez a büntetésem, és talán így is volt, de megfizettem érte. És azóta is törlesztek. Minden egyes nap. De te sosem fogsz megfizetni. Nem, mert ez nem ugyanaz a dolog. Hogy nem ugyanaz. Tönkrement az életem. És erről csak te tehetsz, apa. Annyira szerettük egymást Güvennel. Mi vitt rá erre? Miért tetted? El akart vinni téged. És nem egy másik városba vagy országba, hanem egy teljesen másik földrészre. Az anyád meghalt. Janer is eltávolodott. Csak te maradtál nekem. Olyan nagy családunk volt, de csak te maradtál, és képtelen voltam elveszteni téged. De most elvesztettél. A beléd vetett hitem. És a bizalmam is elveszett. Azt hiszem, hogy ez sokkal rosszabb. Neslihan. A férjed börtönben van, hogy megmentse a gyerekeidet. És még mindig abban a hitben él, hogy Yaman Ali a saját fia. Kérlek, ezt ne felejtsd el, főleg most. Én sosem fogom elfelejteni. Már régóta cipelem ezt a terhet. És hozzászoktam. De ez neked sem lesz könnyű. Hogy jutottál be? Gondolom elfelejtette, hogy az utcáról jövök. Most meg akarsz félemlíteni? Biztos te se emlékszel, hogy én is onnan jöttem. Utcagyerek. Akkor halljam. Mibe keveredtél megint? Csak bízom benne, hogy nincs a dologban ásó. Mi a baj? Ez a baj. Ez mit jelent? Mire célozgatsz most? Beszélj kérlek érthetően. Rájöttem a múltjára. Ez a ház. Már tudom az okát, hogy miért fáj a szíve, doktor úr. És azért jöttél most ide, hogy számon kérj, ugye?
A múltunk az anyáddal. Doktor úr. Én... Nos, nem szeretnék megragadni a múltban. Próbálom önt tiszteletben tartani. De ne feszegesse ezt. Sok szívességet tett nekem. Nem is tagadom. És hálás vagyok. De nem jó, hogy még mindig itt van. Menjen el. Miért akarsz megfélemlíteni, kölyök? Csak maradjon távol. Tőlem. A családomtól. És az anyámtól. Nem kérdezhetem a múltjáról. A jövőről viszont nagyon is. És ha a családomról van szó, maga tudja legjobban, hogy mire vagyok képes. Valamit kérsz, kicsim? Nem vagy éhes? Talán a hűtőben is van még valami. Vagy rendeljünk? Mit szólsz? Ó, drágám. Kicsikém, vége. Vége. Szerencsénk van. Csála tette, így legalább te megúsztad. Hisz nekem úgy sincs apám, aki vállalná a bűneimet. Egy életre lecsuktak volna. Veszek egy nagy levegőt. Nyugalom. Miért beszélsz most apádról? Anya, ha börtönbe kerülnék, azt sem tudná meg. Vagy azt, ha meghalnék. Pedig nekem is él az apám, de akkor mit csináltam rosszul? Az égvilágon semmit. Sajnálom, kicsim, de apának lenni nem olyan, mint anyának. Az anyasság ösztönös és természetes, de az apaság azért tenned kell, hogy működjön. Érted, ugye? Tekint csak halottnak. Meghalt. Megettük a halvát, ennyi. Gondold ezt. De nem halt meg. És a többi gyerekére vigyázz. Mit tehetnénk? Ő már egy másik nő férje. Leüljek és írjak veled. Legyen egy kis önbecsülésed. Aki nem akar minket, azután nem futunk. Minden jót, ha menni akar, akkor menjen. Egyszer sem hívott, hogy megkérdezze, hogy vagyunk. Elment és felépített magának egy életet. Egy másik életet. Nem érdeklet.
Felejtsd el ezt az embert, mert ő egyáltalán nem érdemel meg téged. De kíváncsi vagyok. Miért nem érted, hogy csomó kérdésem lenne hozzá? De mégis mi? Kérdezz engem. Pontosan tudom, hogy milyen válaszokat adna. Tegyünk úgy, mintha én lennék az apád. Tudom a válaszokat. Mit akarsz kérdezni tőle? Miért nem hívott fel soha? Mert majdnem sikerült megölnie téged. És utána szégyelt eléd állni. És nem is aggódott a lányáért. Ha így lett volna, nem kezd új életet. De én mi rosszat tettem? Mit tettem? Mi az, amiért ennyire gyűlöl engem, amiért gyűlöl minket? Mi ketten vagyunk, akik emlékeztetjük rá, hogy mekkora vesztes. Ezért is nem tudott visszanézni. Igen. Ő is csak ezeket a válaszokat adná. Sőt, talán még ennyit sem. Ez így rendben van? Elégedett vagy? Nagyon hideg van kint. A végén meg fogsz fázni. Hadd takarjalak be egy kicsit. Jól vagy? Köszönöm. Mégis ne hozzak neked valamit. Ne. Látod ezt a fát, Feride? Ez a fajta nagyon sokáig él. Tudod, Neslihan születésekor ültettem, hogy a lányommal együtt gyökerezzen, és a családommal együtt növekedjen. Tudod, hogy van? A fa a leveleivel lélegzik. És hát, én is így voltam a lányommal. Azt akartam, hogy mindig mellettem legyen. Hogy erőt és kitartást adjon. Igen, emlékszem. Neslihannal együtt öntözték ezt a fát. A fa végül megnőtt, és jó mély gyökeret eresztett. De Neslihan azt mondta nekem, hogy elmegy. Azt mondta, hogy követi dr. Güvent. Hajthatatlan volt, nem volt mit tennem. Borzalmas érzés volt. És én elvesztettem. Aztán a legőrültebb dolgot tettem, ami csak eszembe jutott. Azt hittem, ők fiatalok és majd kiheverik. De közben volt valami, amiről nekem fogalmam sem volt. Ahogy nem láthatjuk ennek a fának a gyökereit, úgy azt sem tudhatjuk, hogy milyen sebeket és gondolatokat hordoz a másik. A lányom is titkolta, hogy mekkora a baj. Évekig nem nyílt meg előttem. Allah a tanúm rá sosem panaszkodott. Én orvos vagyok, ahogy a lányom is. De sajnos erre a sebre nincs gyógymód. Nincs, Feride.
bocsássa meg. Jess úr, ettől még ne add fel. Nem szomorkodhatunk. Kérlek, légy erős. Megoldjuk. Semmi baj, kislány. Ennyire ne nézz pillangó lelkűnek. De az apjáról ne beszélj. Rendben. Ászi. Jó napot. Jó napot. Család szeretnénk látni. Sajnos nem mehetnek be. Ugyan már mi a barátai vagyunk. Alaz úr szigorúan megtiltotta. Sajnálom, de önök nem mehetnek be. Mi? Hogy érti? Biztos, hogy ezt mondta? Igen. Tőlünk védi a hugát. Ha meg akarta védeni, először azzal a patkány barátjával kellett volna kezdenie. Ezt nem értem, mi csak megvédtük a hercegnőt. De ez most már tényleg sértő. Minket talán nem lehet normális emberként kezelni. Szégyelje magát. Igen? Mégis miféle ember vagy te? Mi takarítottunk a hugod után, és te erre nem engeded, hogy lássuk őt? Sajnálom, vadóc lány. Akit te keresel, most nem elérhető. Háló? Háló? Az biztos, hogy ezt nem fogod megúszni ennyivel, te idióta. Akkor legyen így. Én vagyok a legszerencsésebb apa a világon. Mi az? Az váltotta ki a traumádat, hogy megláttad Serhánt? Hogy nézel majd a lányod szemébe? Már megint mindent elrontottál. Nem tudtál fér lenni. Sem apa. Gyilkos. Képtelen voltál, és hülye most gyűlöl téged. Alkoholista. Gyilkos. Meg akartad ölni a lányodat. Haszontalan söpredék. Gyilkos. Rülyát gyűlöl téged. De még a megcsalt férj szerepe sem ment neked. Gyilkos. Gyilkos. Nyissátok ki!
Na, mit mondott az apánk? Kihirdette, hogy te vagy a család új vezetője? Ehhez most semmi kedvem. De tényleg érdekel. Előléptetett téged? Odaadta a város kulcsait, vagy mi? Mégis mit akarsz tőlem? Ennyi probléma után. Tényleg úgy érzed, hogy én vagyok a legnagyobb gondod? Túl nagyra tartod magad. És most megkaptad, amit akartál. Te vagy a család új feje. Mi pedig a szent erekjék. Így van. Apa a gondjaimra bízott téged. Talán zavar? Azt mondta, menj, és ha Alaz nem hallgat rád, felejtsd el, amit anyád kér tőled, és üsd addig, amíg el nem kezd hallgatni rád. Ez talán gond. Tudod mit? Őszintén mondom, te tényleg nem érdemelsz meg semmit. Amióta csak beléptem, próbálok a kedvedre tenni, és azon erőlködtem eddig, hogy jó testvéred legyek végig. Hogy mondod? Mit tettél azért, hogy testvérek legyünk? Mondd csak! Alaz. Megint mindent elrontottál. Ezen kívül mit csináltál? Alaz, elég. Akkor ne mondd, hogy tettél bármit is a családunkért, vagy hogy értem. Mi más tettél, mint hogy elvettél tőlem mindent, amin volt? Miattad mondtam le a lányról, akit szeretek! Csak hogy ne legyél szomorú! Nem mondhattam meg Rüjának, hogy mi az oka, így magyarázat nélkül kidobtam őt! Hátat fordítottam Rüjának! Lemondtam érted róla! Felfogod ezt végre? Ezért szakítottál velem? Szóval Alaz volt az oka? Gyerünk, beszélj! Beszélj hangosabban! Mi lesz? Válaszolj már valamit! Szóval Alaz szeret engem? Tényleg így van? Ha így van, akkor miért nem tudtam róla? Szóval nem akartad őt megbántani. Lemondtál rólam, hogy a bátyja lehess, nem igaz? Akkor miért nem tudtam róla, Jámán? De miért is tudtam volna? Magatokban megbeszéltétek és megoldottátok a problémát. Mert az nem számít, hogy én mit érzek vagy mit gondolok, igaz? Rüja! Mi vagyok én? Talán csak egy tárgy, amivel megajándékozhatjátok egymást? Napok óta idegroncs vagyok. Azon gondolkodtam, hogy vajon én csináltam-e valamit rosszul, hogy csak így ellöksz magadtól? Most már napok óta szenvedek, Jámán. Na és te? Ti? Legyen így. Akkor rendezzétek le. Intézzétek el magatok közt, rendben?
Én pedig végeztem mindkettőtökkel. Apám gyerekkoromban elhagyott engem. Szerinted nem élném túl, ha te is elhagysz? Egyikőtöket sem akarlak látni. Nem tudom, hogy ez számít-e, de... egyikőtöknek sincs fogalma a szerelemről, vagy épp a szeretetről. Csak egy tárgy, amivel megajándékozhatjátok egymást. Napok óta idegroncs vagyok. Azon gondolkodtam, hogy vajon én csináltam-e valamit rosszul, hogy csak így ellöksz magadtól. Na és te? Intézzétek el magatok közt rendben. Rendezzétek le. Én pedig végeztem. Mindkettőtökkel. Apám gyerekkoromban elhagyott engem. Szerinted nem élném túl, ha te is elhagysz? A hívott szám pillanatnyilag nem kapcsolható. Kérjük, próbálja meg! Neslihan? Halló, doktor. Azt hittem, hogy megegyeztünk. Úgy volt, hogy békén hagy minket. Ha neked lenne mondani valóm, akkor téged hívnálak. Anya nincs itt. És mostantól engem hívjon, ha beszélni akar. Bejövő hívás tiltása. Na, ezzel most túl messzire mentél, kölyök. Én mindjárt indulok. Csak beugrottam. Jó, várj, hová mész? Gyere csak, gyere velem, fiam. Üljünk le. Csak egy kicsit.
Apád hogy van? Mit mondott? Miért akart látni téged? Figyelj, igazából semmi fontos nem volt, csak annyit mondott, hogy vigyázzak rád és a testvéreimre, ennyi. Semmi egyéb. Felhívtam az ügyvédet, és nem mehetek be. Miért nem találkozhatok vele? Ezt nem értem. Hát, anya, még csak tegnap ment be. Nem kell félned. Apa tényleg jól van. Nézd, a saját szememmel láttam. Olyan volt odabent, mint egy oroszlán. Nagyon erős. Tudod, igazán büszke vagyok rá. És én itt vagyok neked, anya. Együtt ezen is túljutunk majd. Nem hagyom, hogy bárki bántsa a családunkat. Hol van Yaman? Hát te Ez az egész nevetséges. Mégis mit keresel itt? Miért jöttél? Nem tudom ki és hogyan tömte tele a fejét baromságokkal Alinak, de azt hiszi, hogy megszállottan üldözlek. Mindent félreért. Mit értett félre? Nem tudom, de teljesen elment az esze. El kell mondanunk neki az igazat. De kérlek, nyugodj meg, ezt megbeszéltük. Már döntöttünk, nem most mondd el neki. Akkor mikor? A fiam úgy viselkedik, mintha perverz lennék, szóval... Nem tudom, de nem most. Mi a baj? Ah, Mit csinálsz itt? te tudtál róla, Miről? hogy Yaman az én fiam. Güven, befognád. Kérlek, menj. Kérlek, most menj Nem el. fogok, nem megyek el, itt maradok. Miért viselkedünk így? Miért csináljuk ezt, Neslihan? Güven, menj el, kérlek. Miért viselkedsz így? Güven, majd én beszélek vele, el tudnál menni? Azt hiszi, hogy perverz vagyok. Güven, szépen kérlek, elmennél végre innen. Nem megyek el, itt maradok. Doktor úr, hányszor kell még figyelmeztetnem Ali, magát? ne, Yaman, Ali, kérlek, ne csináld! Ne csináld Jövök. ezt! Nem tudom, milyen hülyeség jár a fejedben, de azt akarod, hogy azonnal kitöröljem az egészet? Ha? Güven. Legyen így? Güven! Minden egyes kérdésedre megvan a válaszom. De előbb nyugodj meg, ne csinálj hülyét magadból, és ne idegesíts fel! Hagyd! Majd, ha végre lenyugszol, beszélünk. Előbb-utóbb el fogom intézni. Nesli, elmondanád nekem, hogy mi is történt itt pontosan? Nemrég kihallgatott minket. És mindent tud. DNS-tesztet csinált. Ugye most viccelsz? De hát ez nem lehet igaz. Ó, drágám. Ó, te jó ég, mintha nem lenne elég bajod. Na és most mi a terve? Mit fog csinálni? Fogja a kezét és elviszi egy parkba beszélgetni? Viszont kimutatja, hogy mit érez irántad. Szerintem ezt Yaman is látta. Ezért lett ideges. Mit tegyek, Szebnem? Mit tehetnék? Nem zárhatom be Yamánt, oda mehet Güvenhez. Tőle pedig megtudja. Hogy magyarázom meg neki, ha ez az egész kiderül? Mi lesz, ha elveszi tőlem? Mit mondok Szerhánnak vagy a gyerekeknek? Szerhán börtönben van, ön nem gond. Mi? Oly, fogalmam sincs, hogy mit mondjak erre. Nektek nem normális életetek van, mindig történik valami.
Ez így van.